Még a veszteség. Hallod a kép, ugye nagyon szép, és még a színpad, és még a közönség. Ez a Miklós vár, az csak a tiéd. Játszunk, ahol szeretnéd. Na gyere megkívlak, vagy inkább hívjál, aztán meséld el neked most hogyan megy. Én meg játszom valami szépen a fejedben. Ez a Miklós vár.